madárkák. És most erre fel, ezt a fához. Időjárás. Tél végre vonul. A téli kiadás is megvan. Téli verzió. Jó. Ott a pindőrke. Ezek a szelfik. Egyszerűen csoda. Jó. Már jó melegből nézem. Ó, tematika. Nem tudtam jobbat kitalálni. Annyi volt már, amit elsütöttem. Jó, az így. Ennyi. Sarködi Roland.